Sziasztok! Megjöttetek! Hú, a mai napra nagy munkát terveztem. Szeretném egy kicsit átrendezni a farmomat. De mielőtt ezt megtesszük, gyertek, megmutatom, hogy hogy szoktam átöltözni. Megnyitjuk a menüt, és itt egy kicsit kilépünk. Innen a kezdő oldalról lehet beállítani a testre szabás menü alatt, hogy hogy nézzünk ki, milyen legyen a ruhánk, az arcunk, a hajunk, vagy más kiegészítőnk. Eszembe jutott, hogy nem soká sajnos kezdődik az iskola. Bár ez nem mindenkinek sajnos, hiszen ti már várjátok, valószínű, hogy kezdődjön a suli. Na nézzük, gondoltam, hogy valami kis táska-szerűt veszünk most már magunkhoz, és megpróbáljuk a kinézetünket is átváltoztatni valami kis öntudatos iskolás kinézetre. Keresünk egy jó kis sapkit. Ez jó lesz szerintetek? Vagy inkább ez a farmos maradjon? Na, jó lesz ez. Ne olyan sok időt töltsünk az öltözködéssel. Nézzétek csak. Talán ez. Nem nagyon látok itt olyat, amit iskolába szívesen felvennénk. Igaz? Ezek nem. Na, jó lesz. Sapka, táska, ruha. Kész. Elmentjük. De a traktorunkat is egy kicsit állítsuk át valami komolyabb kinézetűre. Ezek közül lehet itt válogatni. Na, melyik ez volt eddig? Na, ez igazi kis betakarító. Ez szerintem jó lesz. Ez mi? Ja igen, a mintázatát is meg tudjuk változtatni. Melyik lenne jó? Á, most már ne legyen ilyen szívecske, vége van a óvodás korszakunknak. Ez jó, ez az kis állatmotívum itt oldalt. Ugye ez? Á, nem, inkább ez maradjon, de a színén változtassunk. Legyen az elsődleges szín inkább, na, milyenek, kéket szeretnék találni, hogy az, hogy ez a sötét kék jó. Ez meg legyen, hát vagy egy kicsit jobban elütő fekete, nincsen. Na, itt van. Jó lesz így? Ha nem jó, akkor szóljatok. Ezt is elmentjük. És most visszatérünk akkor. Folytatjuk a munkákat a farmon. Gyertek, segítsetek nekem a munkákban. Először megmutatom, ezt a részt szeretném itt megszüntetni. Egy helyre akarom tenni, berendezni a télapónak egy dombot, ahol lakni fog. Hogy ezt meg tudjam tenni, vagy a Z betűvel kell átvinnem, így megemelve, de nem akarom, hanem inkább X-el újra hasznosítom, és ezt a kis
hóembert is, mert túl messze akarom vinni, így kézben nehéz lenne. Tehát, hogy hova is szeretném költöztetni. Azt gondoltam, hogy itt ezt a dombot lehetne ilyen célra felhasználni. És akkor a boltban a díszítő elemek között találjuk meg újra ezeket a karácsonyi dolgokat. Itt van a szánkó. Na, hogy is kellene elhelyezzük? Így. Vagy így. Rakjuk ide középre. Tegyünk hóembert is. Ezen fordítunk egy kicsit. A Z betűt, hogyha lenyomjuk, akkor lehet őket megforgatni, vagy áthelyezni másik helyre. Na, jó. Így jó lesz a bejárathoz. Ide bele lehet ülni. Most ezt megsemmisítjük itt. Nem, hanem ráülünk traktorra, és egyszerre próbáljuk meg 9 mezőt, igen. Ugyanis ebből adott számú fával rendelkezünk, tehát nem tudunk újakat lerakni, csak ennyit, amennyi itt van. Majd a helyükbe rakunk valami mást. Három mezőt. Igen. És ezt a cukorkafát. Na most hova kellene ott elhelyezni? Mindjárt megnézzük. Ide tegyünk belőle. De ezt nem akartam. Hanem a fák között fogjuk megtalálni. Itt vannak a cukorkafák, 25 darabot lehet belőle letenni. Igaz, hogy így csak akkor fogom leszedni, ha éppen erre járok, és akkor lesz rajta cukorka. De azt gondoltam, hogy így együtt lenne jó ezeket elhelyezni, hogy a télapó majd innen indulhasson útjára. Na. Hopsz. Már nem is lett annyi. Ezt az egyet megfogjuk, és ide rakjuk. Na. Nézzétek csak! Az aranyút egy medálba kerül egy darab. Az aranylámpa oszlop az meg 10 medál, és a kerítés elemek is egy-egy medálba kerülnek. Hát ez nagyon sok. Gyűjtjük a medálokat, tudjátok, a vasútvonalat szeretnénk kiépíteni. Viszont a saját kerítését, az a világítós kerítés,
ez az. Ez csak gyémántokba kerül. Ebből tudunk itt körbe tenni, hogy mégis legyen valami karácsonyi hangulat még, vagy díszesebb legyen. Így, és akkor ide pedig teszünk egy kaput ebből a volt még az a szép nagy boltív is, hol van az? Vagy az ebben található, lehetséges, hogy itt van. Ez az aranyrögös út, hú, ez meg két medál. Persze. Megvan, itt van, 20 gyémántba kerül. Na, jó lett? Szerintem így jó.